gondoltam, hogy nyomod azt a lapot. Csak azért mondod, mert ennyire túl picóka törpe vagyok. Ugyan már, egy törpe nem lehet olyan picóka. Tényleg? Mi vagyok őszinte? Hát nem is tudom, talán remélhetőleg, hogy... olyan miniatű törpe vagy. Kamukép. Gondolhatta volna, hogy te kamukép leszel előbb vagy utóbb. Ratya az élet, ahogy mondod. Várj csak, talán az udok a húgod lehet az. Hadd nézem. Egy levél. Hogy menjek át. Na jó, ezekre is sok. Gyere menni, meg kell nézzük, hogy mi itt a pálya. Mi itt a rókázás? Köszöntöm a kedves Farmer nézőket! Éppen láthatják, hogy a drága barátunk éppen leugrik 400 kilométerre a földre. Hát a mennyi állat jó lesz. Kész vagy, Picsu? Jaj, nem lehetne abba adni? Félek, hogy kampeszbe vonulok. El ne felejtsd, a híjes szék múlik rajta. Híjes szék nem leszek. Mit piszmogsz? Szemmé, ha gondoltam, út idő van. Na, megyek! Ez jó volt, nem? De bocsika, de nekem hívj. Majd adok én neked barbát. Ha végül mondd, fogok én tenni, azt te leszel az kizasszal. Hiszem én. És én leszek a király. És többé nem marasz néhes. Ki ez az alak? Ő az unokahúgom. Úgy hívják, hogy Zoli. Ő mindegyik legnagyobb fájdalom lesz. Nocsak. Úgy látom, hogy egyben hasonlítunk egymáshoz. Marha jó vicc. Na jó, mi itt a nagy pálya? Figyelj, ez interjút akarok készíteni, és arról, hogy vajon hogy szörfözölte az A a krokodilokkaszt. Éppen szégyen ezt elvettük, de Picsu nem akarja, éppen ezért te játszolnád a főszerveit. Hát, tehetnék ez engem. Igen, bevállalok. Szuper! Hát akkor hónap reggel válasz édesanyítom. Miért nem otthon? Nekem nincs otthonom. Tegnap éjjel felobbantották, csak hogy ez az egyik család viszont elmulasztotta. Tudod, Roxikám, az híjesség van hátra, csak az a Roxi mindhét rajtuk. Ha véletlenül kiakadnak, elbutogatunk, de nem lenne gond, hogy itt tölthetném az éjszakát. Hogyne? De és te mit gondolsz, Melin? Hogy? Nem fogadni be vendégen, nem. Ezt inkább igennek venném. Franc az franc. Jó, maradhat. Jó reggelt, készültem nektek egy jó kis szécével. Na ebből elég. Kint ágazott. Várjatok, mi csinálnak? Nem adjuk az elemet, hogy kilúgjon, mert mi felmondunk. Várjatok, én szívesen fizetnék valamit, amit kértek. Csak mondjátok, hogy mit kell tennem. Csak azt akartuk, hogy hagyjál aludni, de te mindig felcsaptál nagy hepajt. És ez a hepaj értve nem lett volna hepaj a fejeden. Lehet, de... itt maradhatok? Várj, mi van? Itt maradhatok? Lészi. Na, öregem. Tényleg? Nem.
Lacey, ne küldj vissza, hiszen egyedül nagyon is félek odakint, hiszen remélhetőleg elkaptak a kannibálok, vagy még annál rosszabb. A híjesség múlik rajta, de a földökön meglát, azonnak kirúg. Lacey, hagyd maradjak veled, Lacey, Lacey, Lacey. Jó, jó, valadhatsz, teszek ma estére. Kösz! Csak még egy kérdésem azért lenne. Hol fogok aludni? Két szó. Oda, kint. Mert kívül tágazat. Aha, értem, de... Jó, rendben, akkor én így. De... Azért el kell mondani a barátaimnak, hogy... Kitárthatok én. Csak egy lúzer verti ezt a részbe. Épeszége nem ennyi. De ha elmondom a barátaimnak, azonnal fakírni hagynának. Ha azt hiszed, hogy szétség, akkor nagyon tévesz. Tudod mit, vitt inkább Roxyt. Ő levekülét. Te is jössz, mert mind a hárman elmegyünk. És vitát azért nem nyitok, kapisi? De hát ez nem fel. Ez már több baszoknál, hogy egyfolytában csak hogy zaklasz minket arra a forgatással. Hogy hallok, de majd hozom az utcamat, mindjárt jövök. Hát, mindenképp beszéltem. Mégis jó. Ő nem a te húgod, ő csak egy kóléd. És attól tartom, hogy tönkre teszi a napunkat. De mit? Van egy még jó ötlete. Majd megtrépálom azt a... Vagy nem tréfál, hanem... Arra gondoltam, hogy szépen becsapodok a vízbe. Megőrültél? Te is tudhatnád, hogy te nem tudsz úszni, ugyebár? Én nem. De remélhetőleg tudok valakit, aki átalakíthatja. Először hiszem, hogy találkozok azzal a hőssel. Ezzel nem hihetik le. És mikor találkoztam? Hamarabb, mint hinnél. Épp ezért én vagyok a legnagyobb ezelmes természet közül. Te tudsz vezetni? Van, már nem tudhatni, mire képes. Miért? A kis baszok teljesítem, hogy teszik. Látjuk? Ide annak a hézen buszkát. Teszél, használd a részét. Ha megengedik, gratulálom már. Köszönöm, drága Zoe, de a pisztolyáért az életem. Jó van, tadék, majd jövök. Elmetről kizegyébe cserzni. Tudom, jöttek? Az mi volt? Hihetetlen tények a valók köveztek. Ennyi. Ez ki volta? Ennyi. Na jó, kipaszkodik. Azt mondtam, ennyi. Egek, tiek, túlkok vesztek körül. Nem gondoltam, hogy ez tényleg emberi monstrum lenne. Ó, vagy elfelejtettem mondani, engedje meg, hogy bemutatkozzam, az én nevem Zoe. Remek filmrendező vagyok, csak Zoe szóhúzott Zoe. Hát ezt a nevet azért nem ismerem, de tényleg a jövőből jöttél? Attól tartok. Hát jó, én most elintézek valamit, mindjárt jövök, ide hívom Dadékat. Dadi, el nem asszony. Köszönöm, Prozer, ahogy mondtad, hogy itt a Prozer hölgy nem új, hanem elvedeken nincsen szempillánk, hogy tudod? Na, akkor végre felkészülhetünk az első felvételhez, mert te lesz az, aki színlép. Hát, ez jelenik. Spirit és magával mi lesz?
ha megnézem, hogy nyomjátok ezt a kulavadót. Luxi, ne tűd, hogy széltegessen. Nyugi, kivetelszezetlenem, megszervezett. Itt jönnek. Felkészülni? Levédelni. Akkor mondom, nem bízom benne. Ahogy mondd, és szokás, lehet szívesen, igen. Néha nem érte valójában műthetett abba a fotelba. Nem is tudom, talán lehetőleg tanulóképpen szégyen pihennek. Addig előjük, ha nem látszik ezt a többit. Bocsánat. Oh, úgy látom a kéztem. Mi történt? Azt hittem magam, magaszni ment. Nem úgy érte, csak volt valami vendég, és arra gondolta, hogy nem át tudnátok jönni. Egy kis meglepetést akar nektek. Na jó, ajánlom, hogy jó legyen. Benne vagy, Huli? Nem arra a lányra veszik, aki pontnálk a vásztani, de benne vagyok. Na, kezdve vagytok. Felszínsz a pont, úgy nézem ki, mint már kezdve fogsz a visszajövőből. Na, jól gondolom. Itt látom, hogy meg felvétel indul. Úgy agyonítom ezt a kölyket, hogy attól gondol. Nyugi, majd ebéd után. Oké, okay, picsú, mert, persze, megy a kamera, és tesszük. Hölgyek és a közönszínkát abszolút szeretettel, aki pont most be akarja mutatni az Afro-Szirkuszt, Melint és Luxit. Ezeknek teljesen ment az eszük. Hajrá! Magyarország! Bocsánat, nem szóltam. Szerencsétek a nevedet az ugráló a triptikust. Na mindegy. Roxit! Gyorsan kapja el, fáj, én nem tudom. Ajaj, egek. Az a kemény dió volt. Tehát mutassátok meg azt a trükköt, például azt a lingvisztét. Fogáljuk én. Nem jól, csak érezzük a lingvisztét. Ez már tök. Hagyd, amíg érzünk, mindjárt lesz van. Hát a műsor egyáltalán kárba veszett. Hát nem volt rossz, de egy igazi volt. Na, gyere, menjünk vissza a táborba. De fájatok, gyerekek! Látjátok, most elriasztottátok maguk, barbok! Gyerekek, várjatok! Tanítsál ki, Roxikám, mindjárt kicsetlek a csámmal. Az oldal biztos az előtt. Nagyon jöttem. Tágos egyek. Úgy látom, segélyke majdnem belepustult. Én mondtam, hogy lesz ötlent. Az ennyi messze számítson. Na, ha engem kezdtek, én a házba leszek. De mi volt a baj? Elmondom neked. At least, majd a bolondot csináltál belőlük más, és még nem nagyot eszett a műszort. Aha. Most fel kell nevelőt tenni. Megnézem Roxit, hogy ott van. Jó van, négy meg. Én meg bábolom ezt a tengert. Hát itt van a kutyuszka elászva. Hát az elkésztem volna. Ez majdnem belepusztult. Remélhetőleg csak nem tettem semmi, már csak hülyeséget akartam, hogy még jobban kezelnének, de úgy látom utálnak. Valamit kéne ezen tennem. Annyi, mami, medveszükröt akarok. Nagyon undorító lenni, hát hiába mondták nekem azt, hogy ne egyek férfi. Nem engem megenni a lázmírűt. Plusz ilyenkor, hogy te kis fény, kura a rabló. Ez az. Ám a bajrobrom. Aztán rátalálok. Megmentem, és aztán még jobban fognak kedvelni. Na, gyere szépen. Gyere szépen, te apra a falról kis szépen. Holnap megmentem a rabló kalmaiból. Te édes. Köszönöm. Ez az őke népe annyi váltságdíjat fog fizetni, hogy még akár jó útra is térhetek, ha?
Szegény gyerekek, ti még szokkal szenvednek meg minden, de ó, drága cúj, visszézzel, Isten hozott. Beszélgél a kicsi lányomat keresem, amit látnád. Hát épp beszélgél ők, elindultak játszkísérre. Minden szégit. Pénzzel, Johnson két jegyet játszkísérre. Ezt játsszuk az izgalmas krimit. Ki az ördög az? Ilyen, nagy baj van. Roxit elrabolták. Na, de kicsoda? Te Scott Goldberg. Miért, illetve mikor? Ma délben. Délben? A mindenség itt. Akkor még várom. Még csak fél öt van. Akkor korábban lehetett. Biztos ez? Ezzel két szememmel láttam. Megy zsebekönyögök, szabadítsa ki. Igyazak rám. Riadó! Ott volt a farzagi elmeze. Andy, hozza utánam. Bevették az üllégek, jaj, nektek hupikék. Egy pillanat. Maga honnét tudja mindezt? Ott voltam, illetve csak később. Szóval ott volt, eszébe megnézte az egyéleményes. Igen, azaz nem, engem leütöttek, puff, fejbe. A vallomászra feltépzel, az kiszasszony. Az kész rabrát csak kihagyott vesze. A fejemet teszem. Tesz a 100 000 forintot oda az oszlophoz, a lányát jobb létre szendeítem. Yes, elrabolták az autóból, jaj. Ha a rendőrség közbelép, az a kislányát a saját halálcának tekintheti. Az ördög itt. Ezt egy bandatak vágta a fejemhez. Keredés! Nem mentek innen, ez. Jaj, de utálom ezt. Na, csak mozog, csak mozog. Meg kell találnunk minél előbb a lányomat. Kiszasszony, kocsáváljuk. Maga hová megy? Részt veszek a mai kocsában részén. Utolsó is kell, nem? Még kiszasszony. Nem hátrálhatunk meg. A rendőrség tekintője nem tűnik semmilyen trélet. Ez mi lesz az én cuki-puki bumbikámból? Ó, hát legyen. Tudja mit? Figyelj ezt a rohadt téged, éjfélkor a kettes kövész. Én távol voltok. Köszönöm, drága párjám. Köszönöm. Rohadok. Hajjá, Fendi, hajjá, Fendi, hajjá, Fendi. Álmomba koszogni tovább, talán nem lennék ilyen fáradt. És álmomban még első is lehetnék. A második osztag. Ez. Kérom le a tőben. Kilométer kőnek néztek? Akkor megkövülök. Érzek, ez az elmény nem volt itt senki sem. A majom szehol, látja kizazolja, a híjeszik többet, hogy mint a magáé. Ezt nem ússza meg szállazom maga, fakír. A pénz számolva jó. 1, 2... Áram! Jaj! Traxikám, csak hogy megmentettek, elég lett volna nem is. Ne neki kiszasszonyom, ő volt, csak jaj, ez megcsípett, jaj. Majd a rendőrsége valahogy nyomult, csönk!
ha én a Fábiánt urat ismerem, jutalmul előléptet 3 kilométer kővé. Na, végre senki nem vette észre valami bűncselekményt. A drága Cézár beszélt nekem arról, amit én egyáltalán nem örülök. Tehát levonom az pénzedet, és téged is. Úgyhogy menjetek, szuhanyozzatok, de mindenek előtt, Roxy, számolni fogunk. És kéne a pénz. Itt a borravaró. Csalódott vagyok, rájam. 1 hétig szobafogságban leszel. Bocsánat, de túlszak volt a metró. Idáig futottam. Levaladtam valamin? Na, aggódj, átrendeztem újra. Hát akkor... Amíg bocsánat, mi most vacsorázunk. Jó szórakozást! Hát, izéken viszont a híjesszék viszont nagy ára van, mert túl jól sikerült az a kis műrabás. Bocsika, drága húgiszem, az észérzek álladása. Anyjára teljesen elvette az eszem, és csak le akartam nyűgözni a rajongókat. Attól tartok, hogy egy rajongót kifogtunk. Értek, miért, hogyha cseknéltek, akkor ezt átadom nektek. Egy meghívó a mi kis ünnepségünkre. Hát akkor majd jövök. Pedig is legyél jó cukorfalatom. Hogy fogok ezzel én rendelőzni? Sehogy. Még jó, hogy a drága Odinnak nem mondhattam arról, hogy menjen Hufnagel Pistihez. És rám csak éppen ez történt. Hát, ha ezzel nem tanulnál te beszélni. Fejjel!